A 21. századi ember számára talán a legfélelmetesebb dolog a csönd. Yes! Gondoljatok bele, hogy ha kiléptek a lakásotokból, mennyi akusztikai élmény ér azonnal mindenkit. Ha bementek egy boltba, ott üvöltenek a híradások, a reklámok, vagy üvölt a zene. Ha leülsz egy kávézóba vagy egy étterembe, nem fordulhat elő, hogy ott csöndben tudsz beszélgetni valakivel, és a legtöbb ember a saját lakásában sem teremt csöndet. Háttértelevíziózás folyik, megy 2-3 számítógépen különböző programoktól függően, hogy hányan élnek egy háztartásban, csöngenek a telefonok, egyfolytában ömlik ránk az információ. No! Nagyon sokféle csönd van. Természetesen van az a fajta fenyegető vihar előtti csönd is, ami tényleg félelmetes, de én most nem erről a csöndről beszélek, hanem arról a fajta csöndről, amikor te csöndben vagy, és nincs rá igényed, hogy körülötted minden zsibongjon. Ezt belső csöndnek nevezik. Ez a belső csönd, ez azért nagyon veszélyes, és azért félnek tőle az emberek, mert ebben a csöndben semmi nincs, ami kitakarja a gondolataidat. Önmagaddal vagy. És amikor az ember önmagával van, az nem mindig kellemes helyzet. Szembesülni kell egy csomó olyan gondolattal, egy csomó olyan emlékkel, egy csomó olyan kérdéssel, ami így hirtelen a semmiből eléd tolul, feléd áramlik, és bizony válaszolni kell rá. Valamiért úgy érzi az ember, hogy válaszolni kell rá. Azért kell rá válaszolni, mert ezek megválaszolatlan kérdések. És az emberi elme az nem szeret válaszok nélkül maradni. Azért kapaszkodnak az emberek vallásokba, filozófiába, mások véleményébe, hírcsatornák műsoraiba, közösségi médiákba, mert nem merik vállalni a felelősséget, hogy önálló véleményt alkossanak, ugyanis amikor önálló véleményed van, akkor rákényszerülsz, hogy önálló döntéseket hozzál. Onnantól kezdve, hogy állást tudsz foglalni egy kérdésben, már nem a másik elképzelése szerint fogsz dönteni, hanem a sajátod szerint. És fölmerül a kérdés, hogy jól döntesz-e. Na most döntéseket csak akkor lehet hozni, hogyha az ember egy olyan tudatállapotban van, amikor képes mérlegelni. Ehhez, hogy mérlegelni tudjon, ehhez ismerni kell a dolgokat, és ismerni kell a dolgok természetét. És ahhoz, hogy ismerjük a dolgokat, és ismerhessük a dolgok természetét, ahhoz kérdéseket kell feltenni. És ezekre a kérdésekre meg kell találni a válaszokat. Válaszokat kétféleképpen találhatsz. Körülnézel a világban, és elkezdesz hiteles vagy kevésbé hiteles forrásokat keresni, akik az általad föltett kérdésekre már találtak, vagy keresnek valamilyen választ. Ez se rossz módszer, csak nagyon nehéz a mai világban kiválasztani, hogy ki a hiteles forrás, és ki az, akit így nagyon-nagyon nem kéne nézni, mert csak elvisz egy vakvágány irányába. Yes! Amikor az ember veszi a bátorságot, hogy csöndben marad, és fölteszi magának a kérdéseket, akkor bármilyen furcsán is hihetetlenül hangzik számotokra, megjönnek a válaszok. Nem instant módon, és nem gyorsan. És az is előfordul, hogy a válaszok újabb és újabb kérdéseket generálnak. De nem azért születtünk ide a Földre, hogy egy vakrepülésbe, egy biológiai vegetáció szintjén végig szánkázzuk az életünket a születésünktől a halálunkig, anélkül, hogy egyetlen értelmes kérdést feltennénk, akár önmagunk létére, akár a világ mindenség létére vonatkozóan. A csönd az felelősség. Hatalmas felelősség. Az is hatalmas felelősség, amikor szembenézel vele. Ez picit olyan, mint amikor a tükörben hosszan nézed a saját arcodat, belefúródik a tekinteted a saját tekintetedbe,
és akkor így hirtelen elkezdenek univerzumok tágulni előtted, és már egy idő után nem is a saját arcodat látod, hanem így elkezdesz egyre mélyebb és mélyebb és mélyebb rétegeidbe behatolni, ami igen félelmetes és bizonytalanság érzésével is eltölti az embert. De ha belegondoltok abba, hogy milyen óriási a világ mindenség, és belegondoltok abba, hogy milyen borzasztóan picike, milyen mikroszkopikus méretű az, amit mi föl tudunk az elménkkel fogni a világból. Milyen rettenetesen pici a játékterünk, amiben mi valóban dönthetünk, és valóban irányíthatjuk a saját sorsunkat, pláne mások sorsát, akkor hol van itt a bizonytalanság? Ez egy adott élethelyzet, amivel egyszerűen nem tudsz nem együtt élni, és amit nem tudsz nem tudomásul venni. Amikor elkezdesz ilyen nagyon-nagyon filozofikus kérdéseket feltenni, hogy hol bolyong ez a föld, és miért nem esik le az égből valahova, és akkor így rájössz, hogy nincs honnan hová leesnie, és egy csomó dolgot nem vagy képes sem irányítani, sem felfogni, a születésedet és a halálodat sem, akkor most pont ez a legnagyobb probléma, hogy egy kicsit csöndbe vagy. Éppen, hogy a csönd az a lehetőség, amikor ezekre a föltett vagy föl nem tett kérdésekre válaszokat kaphassál. A földi lét egy gyönyörű élmény, de ezt a gyönyörű élményt, ezt nem lehet virtuális eszközökön keresztül megélni. Kétféleképpen tudod élni az életedet. Az egyik, hogy felhasználó vagy, a másik, hogy alkotó. Alkotónak lenni felelősség. Döntéseket hozni, véleményt nyilvánítani valamiről felelősség. Fölfogni a világot, önmagadon átszűrni és megmutatni a másik embernek felelősség. De szerintem sokkal izgalmasabb egy felelősségteljes létben élni, mint parttalanul úszni minden árral, és állandó jelleggel külső forrásokból merítkezve valahol így folydogálni egy folyammederben, át sem látva, hogy gyakorlatilag milyen mélység és milyen magasság van fölötted. Ahhoz, hogy az ember harmóniában tudjon önmagával élni, ahhoz ismernie kell önmagát. És ahhoz, hogy ismerni tudja önmagát, ahhoz igenis szükség van a belső csendre. Arra, hogy beszélgess magaddal, hogy ki vagy te, miért vagy itt a földön, miért születtél meg, mi az életnek az értelme, és abban a szűkre szabott játéktérben, amit itt eltöltünk a földön, hogyan tudunk felelősen, okosan és jól élni. Kik a játszótársaink, akikkel örömben lehet játszani ezt az életnevű társasjátékot, és mik azok a nagyszerű, pompás, másoknak örömet okozó dolgok, amikkel hozzá tudok valamit tenni a világ mindenséghez, a magam parányi pici módján. Egy kicsit maradjál csöndben. A világnak az alapszamája szerintem, hogy ne azt keresd, ami szétválaszt, hanem azt keresd, ami összeköt. Azok a kapcsolódási pontok, amikor örömet tudunk egymásnak okozni, amikor alkotni tudunk, amikor teremteni tudunk. A szétválasztó dolgok elemzése az nagyon sok mindent eredményezhet, hogyha kevés önismerettel rendelkezünk, akkor haragot és indulatokat is. És higgyetek el nekem, erre van a legkevésbé szükség a világban. Yes! Úgyhogy próbáljunk meg egy kicsit csöndben maradni.